Apám szerint a titkok mindig egymásra találnak. Mint az emberek a bajban, ha igazán szükségük lesz egymásra. Ha egy hely vagy egy személy titkát megismered, óhatatlanul is a részeddé válik, és ott él benned tovább. Bodom gyermekei halottak, immár 50 éve, de az emlékük annál inkább él. ...2009 őszén keresett meg Aniki, hogy a bodomi gyilkosságokat szeretné választani diplomadolgozati témájául. Én ezt nagyon jó ötletnek tartottam, úgyhogy el is vállaltam. Annak azért már kevésbé örültem, hogy Pietárit választotta magának társul a témához. Minél inkább belelovalta magát Aniki a témába, Pietári annál inkább hanyagolta. Anikinek szinte a mániájává vált ez a téma, és ezt a többiek meg is jegyezték. Októberben Anniki addig járt utána ennek az egész dolognak, amíg ki nem csikarta azt a lehetőséget, hogy az egyetlen túlélővel riportot készítsen. Az akkori barátomat kérte fel operatőrnek, és azt hiszem Pietari is ott volt. Kértem Annikit, hogy mutassa meg a felvételt, de nagyon elutasító volt. Azt mondta, hogy rengeteg munkája van ebben az egészben, és nem fogja csak úgy bárkinek megmutatni a felvételt. Megmondtam maguknak, hogy nem nyúlhatnak semmihez. Vagy nem voltam elég világos. Csak a hangot próbálom beállítani. 10 percük van, és már itt sincsenek. Igyekszünk. Úgy gondoltuk, hogy egy kötetlenebb beszélgetést rögzítünk, amiből aztán majd részleteket fogunk kiválasztani. Ön persze előtte mindet jóvá hagyhatja. Kötetlen beszélgetés. Persze, kötetlen beszélgetés. Esetleg vissza tudna emlékezni június 4-ére? Itt egy. Meg itt is. Itt is. Nézze csak a testemen ezeket a nyomokat. Itt is. Meg itt is. Vissza tudnék emlékezni. 50 éve más se csinálok, csak emlékezek. 30 év alatt 27 lány tűnt el abban a kurva erdőben. És még nincs vége. Én mondom maguknak, még nincs vége. Értik? Még nincs vége! Uram, Még nincs vége! Mondom, hogy nincs vége! Én mondom, hogy nincs vége! Pietari, kapcsolj ki! Nincs vége!
Toni Niszkala vagyok, Piatari bátyja. Általában heti 2-3 alkalommal beszéltünk telefonon, mivel én már nem lakok a városban. Telefonon említette és mondta, hogy Annikivel ezt a témát választották, bár jól tudtam, hogy ezt a témát Anniki választotta. Piatari az utóbbi időben csak sodródott. Emiatt meg is romlott a viszonyunk egy kicsit, habár csak egyszer kellett volna leülni és megbeszélni a dolgokat. Jól tudta ő is és én is, hogy gond van, de csak halogattuk. Milyen volt az indulás előtt? Izgatott volt, legalábbis annak látszott. Én úgy gondolom, hogy Aniki nagyon is Pietari esete volt. És szerintem nem is annyira a téma miatt ment vele, hanem azért, hogy a lány közelében lehessen. Bár azt igazándiból nem tudta, hogy Anikit senki sem ismerheti meg igazán. Pietari ötlete volt, hogy dokumentáljanak, hogy kamerát vigyenek, ezen sokat veszekedtek is Anikivel. Aztán az indulás előtt egy nappal Pietari bejött és kért egy kamerát. A nevem Anniki Jokinen, ő pedig itt az operatőröm Pietari Niszkala. Hello! A következő felvételekkel az a célunk, hogy hitelesen bemutassuk azokat az állomásokat, amelyek talán elvezettek minket a Bodomtónál történt 50 évvel ezelőtti rejtélyekhez. Nem sokára felszállunk a mögöttem látható kis repülővel. Bár túl sok kedvem nincs, de mivel Pietari ötlete volt, így muszáj lesz. De ahogy elnézem, már neki sincs túl sok kedve. Hát most, ahogy itt vagyunk, most már bevallom, én is be vagyok szarva egy kicsit. A landolás után még elmegyünk, kibéreljük a kocsit, és a délután már Espoo mellett tölthetjük. Remélem minden simán megy. Te már repültél? Repültem, csak nem ilyennel. Én még semmivel. Akkor gondolom izgulsz, mi? Hát annyira nem. Te? Ez jó neked, mert én viszont be vagyok fosva. Te, pedig a te ötleted volt. Hát, mert amikor nem láttam a gépet, akkor még jó ötletnek tűnt. Hát, neten nem így nézett ki, hogy az egész helynek más volt az atmoszférája. Hát elég bizarr. A kocsi is újabbnak tűnt, mondjuk. Hát pedig ezt az egyet bíztam rád, hogy a kocsit intézte. Kulcs nálad van? Nem, nálad, neked adta az Nekem ember. te tényleg nálam van. De mit mondott az ember? Hol vannak a térképek? Azt mondta, hogy rakott egy-kettőt a kesztyűtartóba, úgyhogy megnézhetnéd. Oké. Várjál. Igen, akkor... Arra nem. Tudod mit? Én ezeken soha nem tudtam kiigazodni, úgyhogy oda visszatesszük, ahol voltak, aztán majd oda találunk, jó? Nekem mindegy, úgyis te vezet.
akkor induljunk szerintem. A fiatalok a megérkezésük után fél órával béreltek ki egy fehér Suzuki Swiftet a repülőtérhez közeli autókölcsönzőből. Mindösszesen 37 kilométert tettek meg vele. Az eset után 3 nappal találták meg Espótól 9 kilométerre, egy tisztás szélén. Semmi nem hiányzott belőle, a térképek, a forgalmi, minden a helyén volt. Nem tudom, azon gondolkozok, hogy kicsivel fölszereltebb autót is választhattunk volna. Hát jó, ez volt, jó lesz ez. Most erre a 2 napra tök mindegy. Jó, csak nem tudom hány kilométert megyünk, aztán nézd meg, még egy rádió sincs benne. Nem baj, amúgy is inkább a tájat nézzük, meg beszélgetünk. Igazad van. Tényleg a táj az tényleg jó. Igaz, szakad az ónos, havas eső, de Hát sok mindent tényleg nem látni. nem baj, lehet, hogy ilyen környezetben sokkal szebb lesz a tó. Majd már nagyon várom. Én is remélem, azért odaérünk épségben. Biztos. Kíváncsi vagyok, milyen lesz. A képeken szép volt. Végülis jó is, hogy dokumentálsz, mert kiugrik elénk valami marha nagy szarvas, aztán akkor lesz ilyen Bizonyítékunk. bizonyíték videó, hogy az a szarvas marha ott fönn kiugrik. Ez bizonyíték, hogy kitörte össze a bérelt autót. Ami Tényleg azt nem ami kéne egy okádék. összetörni. Most okádék vagy nem okádék? Tényleg elég gáz, de jó lesz. Tényleg abban a kereskedésben ez az egy volt, vagy ez volt a legolcsóbb, vagy nem akartad? Pietári baszki, te választottad. Ja, tényleg. Amúgy. Jó vagy. Messzi vagyunk még? Nem, de az volt kiírva, hogy pár kilométer, úgyhogy nem sokára ott leszünk szerintem. Oké. A lehajtónál. Remélem hoztál fogkefét meg törölközőt. Mert azzal fogsz foglalkozni az erdő közepén. Hát nem, csak nehogy tőlem ami kér. most 40 fokban, hogy büdös a szám. Ugye? Nem, csak nem akartam, hogy lenyúld a cuccaimat. Hát, ahhoz, hogy lenyúljam, ahhoz nem kell engedély. Möhö. Mindegy. Na, tudsz valami jót is venni? Ha felveszek mindent. Örülök, hogy engem folyamatosan veszel. Mint hogyha azt mondtad volna az elején, hogy nem szeretnéd, hogy egészen pontosan minden dokumentálásra kerüljön. De nem baj az, hogyha egy kis személyes élmény is belekerül. Ha meg nem kell, majd kitöröljük. Tök jó felvételeket lehet vele csinálni. Csak azt az Igen? egy dolgot nem értem, hogy miért van az, hogyha neked kell valami, kitalálsz valami interjút, vagy valamit, amit meg akarsz csinálni, ezt egyből kinyalják a seggünket. Kamera, technika, repjegy, pénz, minden. Igen, ez mind kell hozzá, nem? Hát Így jó, tudunk azt minőségit csinálni. Azt én értem, csak amikor én akartam csinálni egy interjút, akkor azzal senki nem foglalkozott, akkor semmi támogatást nem kaptam. Mire gondolsz, melyikre? Arra gondolok, amikor tudod, tavaly akartam csinálni arról a Wilson kóros srácról egy interjút. Mi az a Wilson kór? Nem tudod? Mostanában nagyon sokat nyomják a híradóban. Igazából a Wilson kór egy nagyon súlyos és ritka betegség. Annyi, hogy réz rakódik le az ember májában, veséjében, aztán onnantól kezdve meg a létfontosságú szervekben, és tulajdonképpen menthetetlen. Ezt erről a srácról akartam csinálni egy interjút, meg igazából a szüleiről, hogy bírják ezt az egészet. De egy végső stádiumban lévő gyerekről akartál riportot csinálni? Hát neked aztán van gyomrod. Na figyelj, azt nem mondd, hogy érzéketlen vagyok, amiért akartam csinálni egy interjút egy olyan srácról, akinek egy kicsit talán jobbá tehetem a lelkét azzal, Te hogy... jobbá tenni, hát hogy tehetnéd már jobbá? Oda jársz a szülei nyakára, zaklatod őket, és még csak segíteni sem tudsz. Gondoltam, kicsit megismertetem az egész sztorit a világgal, tudod, hogy mégiscsak jobb Persze, lenne. vagy egy fél évi ötös, Ja, nem arról van szó. hanem Mindegy, mondom, ez volt a lényeg, de mindegy, hagyjuk is, ha nem akarok ezen összeveszni, jó? jó, szerintem is hagyjuk. Megértem, hogy neked is fontos ez a dolog, csak Jó, zárjuk le. jó van. Anniki 18 éves koráig árvaházban nevelkedett. Ezt idővel az egyetemen mindenki megtudta, így nem kerített neki nagy feneket. Én egy évvel utána ismertem meg. Zárkózott volt, de elég volt, hogy egyszer leüljön vele az ember, és rájött, hogy egy igen intelligens és kedves lánnyal tölti az idejét. Mivel töltötték főként az idejüket? Amivel általában a korunkbeli csajok foglalkoznak. Vásároltunk, kiveséztük a férfiakat, bár Anniki ezen a téren elég konzervatív volt.
Egyszer sikerült elcsalni szórakozni, és akkor is már éjfél előtt hazament. Volt, hogy mondta, hogy menjünk sétálni az erdőbe, túrázni, kirándulni, de én nem vagyok az a sétálós típus, tudja. Mennyire ismerte Anikit? Amíg el nem kezdtük ezt az interjút, azt hittem elég jól. De Bodon mindent megváltoztatott. A napokban olvastam egy érdekes cikket egy férfiról. Komolyan? Aha. Milyen férfiról? Ez a fazon 19 évesen tűnt el a világ szeme elől. Kiment az erdőbe és ott élt. És csak idén fogták el a rendőrök, amint egy kempingben fosztogatott. 27 évet élt az erdőben. Az igen, 27 évet, és ez valódi sztori? Én nem tudom elképzelni. Ne, komolyan. Nem tudom elképzelni, hogy valaki 27 évet, én egy évet nem bírnék ki az erdőbe. Ilyen hidegben az első tél kinyírja az embert. Nehogy is, ő valahogy kibekkelte. Azt írták, hogy ha kellett, akkor elhagyott házakban vagy nyaralókban húzta meg magát. Tehát ha meg szüksége volt valamire, akkor lopott. De pénzt az sose, mindig csak olyasmit, ami tényleg kellett neki. Hát szerintem, hogy elhagyott házba húzod meg magad, akkor az már nem is igazi remete élet. A remete az, aki kimegy, aztán a barlangba lakik, vagy szarvasokra vadászik. Nem tudom. Én valamiért akkor is hihetetlenül tisztelem ezt az embert. Hát szerintem meg csak egyszerűen flúgos. Nehogy flúgos Pietári, aki így gondolkodik, de azt tényleg nem értheti. Mert szerinted hogy kéne gondolkodnom? Ehhez pokoli nagy bátorság kell. Hagyni, hogy egyé válj a természettel. Csak te és a csend lesztek. És végül minden a tiéd lesz. A fák, az állatok, az erdő hangja, illata, a csillagok az égen. Lehet, hogy flúgosnak nézik, pedig szerintem sokkal gazdagabb, mint bárki más. Hát, ilyen gazdagság nekem nem kéne. Én nem cserélnék vele, az biztos. Na, azt egyből gondoltam, hogy neked nem kéne. Tudod, mit mindegy is, csak olvastam, elmeséltem, hogy miről olvastam. Jó, nem baj, mondom. Én végül is egyetértek vele is valamilyen szinten, meg veled is, hogyha neked ez tetszik, persze Nekem költöz ki tetszik. az erdőbe, te is, aztán egyesülj a Jaj, nem azt mondtam, hogy ki akarok költözni. Tényleg csak elmeséltem. Jó van, oké. Kíváncsi vagyok már a tóra nagyon. Én is kíváncsi vagyok. Nem elég a képeken, amit láttunk? De élőben mégiscsak más. Remélem nincs befagyva. Hát hogy ne lenne? Szerintem biztos be lesz ilyen Hogy hidegben. lesz? Azért csak nem, azért nagy tó, ha belegondolsz. Na majd meglátjuk, most már úgyis nem sokára odaérünk. Jó, de nem állunk meg most egyből a tónál, jó? Ha nem. Hát szerintem menjünk egyből a házhoz, mert most, hogyha megállunk a tónál, akkor az egészen biztos. Jó, de hogyha utána meg már kevesebben lesznek. Hát szerintem ettől ne aggódjál, mert azért elég szép táj, sok turista jár. Na jó, akkor pakoljunk le először, és utána kimegyünk a tóhoz. Szerintem is így lesz jó, mert mondom, most megállunk, akkor tudja, hogy téged elkap, kérdezhetnék, engem meg a kamerázás Így év, van. aztán ott soha nem végzünk. Akkor először Igaz, hogy megnézzük ezért a házat. jöttünk, de most pakoljunk le. Végül is van rá 2 napunk. Ja, igazad van. Nézd, az ott már a ház. Ez lesz az. Aha, ez. A zöld ablakos. Csoda szép. Hát várd ki a végét, lehet, hogy belülről jól néz ki. Majd meglátjuk. Beház. Hát várok ide a ház elé. Kívülről egész jó. Akkor menjünk be, azt nézzük meg. Cuccot még nem visszük be, jó? Oké. Várjuk körbe. Kiengedsz, mert ezt a szart nem lehet kinyitni. Aha. Köszi. Hát te egy igazi lovag vagy, köszi. Meg egy igazi hercegnek. Ah. Nekem tetszik, hangulatos. Hangulatos, csak hideg lesz benne. Nem baj, majd befőttünk. Ja, majd elmész fájjel. Döhökösz. Öreg lány, nyilván rosszul mondta, hogy melyik az a kulcs, már nem nyitja. Jó, csak megtalálod 3 kulcs közül. És tessék. Köszönöm. Elég fura szag van. Ez nem kifejezés, ez tényleg Gyere, világíts egy kicsit. Mindjárt megkeresem a gombját.
Mik ezek? Hát nem tudom, ez hogy sikerült találni ezt a házat? Azt mondd meg nekem. Hát a neten keresgéltem, és ezt találtam. Csak egy telefonszám volt megadva. És egy öreg néni a városban, akik tőle kaptuk a kulcsot. Egy öreg lány. Egy öreg lány. Ha lettek volna képek, lehet nem ezt választom. Hát, lehet jobban jártunk volna, de remélem az öreg lány nem kurtált minket, és nem kérte el az összes pontjalóvénkat, amit kaptunk, ugye? Megnyugodhat, nem kérte el az összeset. Úgyhogy ha kedved szotja, még beutolszhatsz a városba egy kis piáért. Talán este egyedül berúghatsz, ahogy szoktál. Ez egy nagyon jó ötlet lenne, Ha? de már hoztam piát, úgyhogy erre is gondoltam, képzeld. Nem is te lennél. Ugye? Na mindegy, majd azt az ágyat kinéztem, ott belül jó meg lesz, rárakjuk ezt a paplant, aztán szerintem ketten simán elférünk rajta. De álmodban. Azt hiszem, van miből válogatnom. Nem mondd Itt már, egy hogy csomó külön ágy. akarsz aludni. Hát veled nem, az biztos. Legalább világos van. Az. Itt sem mostanában járhattak. A megérkezésükkor hívott fel. Azt mondta, minden oké, és a repülést is nagyon élvezte, és hogy Annikivel volt egy kis affére, de hogy már egyikőjük sincs felpaprikázva. Így fogalmazott. Azt mondta, lemennek még a tópartra vágóképezni. Még apánk tanította meg őt rendesen filmezni és vágni. Az első felvétel is egész jól sikerültek. Istenem, ennek is pont egy ilyet kellett kivérelnie. Hol van az a szar? Mit csinál, nem is érdekel. Kikapcs. Így hívtam ezt Annikinél. Ismerettségünk során 3-szor fordult elő, azt hiszem. Egyszer az éjszaka közepén, mikor egy szórakozóhelyről tartottunk hazafelé, rémisztő volt. Bárhol akartam lenni abban a pillanatban, csak Nick közelében nem. Olyan volt valahogy, mintha a nyírkos levegő engem is magába akart volna szippantani, ahogy ott álltunk a járdán. Figyelj! Pont keresem azt a... Hey Nick! Nick! Földhívja Nicket. Hallod, mit csinálsz? Kurvára megijesztesz azt, ugye tudod? Láttam egy embert. Mi? Mi? Hol láttál egy embert? Ott. Mit keresünk itt? Hogy mit keresünk itt? Hát, hogy minek jöttünk ki? Ben pakoltam, te meg kijöttél. Azt nem tudod, hogy kerülték ide, azt tudod, hogy mit láttál. Igen, láttam egy embert. Egy magas ember csukjával a fején. Hát lehet, hogy láttál embert, mert tudod, járnak erre turisták, pont ővelük akarunk interjút csinálni. Vannak olyan hülyék, mint mi rajtunk kívül, úgyhogy... Te, Nick! Mi van? Gyere ide egy kicsi! Mindjárt megyek! Légy szíves, gyere ide, Jó, megyek már! valamit, jó? Mi van már? Az előbb, amikor bejöttünk, ezt nem is láttam, az szerinted vér? Annak tűnik. Hozzá ne nyúlj, már ki tudja mi az. Hát szerintem almatvér, és nem tudom, hogy mit keres itt. Azt én se. De baszottul nem örülök neki. Pietári, nézd! Aha, De szép. tényleg édes. Lehet, hogy tényleg lóval kéne tovább mennünk, nem? Nem gondolod? Hát mehetünk. Csalgort ide, hozzá neki szénát, Gyere. aztán mehetünk vele. Gyere! Jó van, menjünk tovább, gyere. Látod, ide jön. Látom. Ő is azt akar, hogy elmenjünk vele. Jobban járnánk, ha lóval menni, mert nagyon hideg van. Tényleg a lóvon nincs hideg, na menjünk. Ez egy folyó most itt. Jó, Most itt patak maximum. Na, szedd össze magad, aztán menj át. Na ugye, hogy sikerült átjutnod? sikerült, de meg azt hittem, hogy tudsz tenni magad, hogy gyere segítek. Köszi.
vagy? Meg. Tök jól visszhangzik. Aha, nagyon jó, csak ide... Mondom, fejezd be, légy szíves, mondom. Miért? Próbáld már ki! Nem próbálom ki. Ide vonzod az összes kurva vadat. Ide jönnek a vaddisznók. Dehogy is. Hát Figyelj, megy még hangosabban! olyan vagy, mint egy óvodás kislány. Mi lenne, ha befejeznéd? Verseny, te jössz! Jó, na fejezd be, légy szíves, Na, aztán egy versenyt! koncentráljunk arra, Sikítsál amit egyet. csinálunk. Az ott lent már a tó lesz. Tudom, látom. Aj, de jó. Izgultál mi, hogy milyen lesz? Na most Igen. meglátjuk. Ha tudtuk volna, hogy ilyen jó út vezet, akkor akár kocsival is lejöhettünk volna. Hát lehet, de jobb egy kicsit gyalogolni szerintem. Legalább sétáltunk egyet, szép volt a táj. Ja. Nézd bele a kamerába, hadd lássam, hogy örülsz a tónak. Jó, hát. Hello! Szerinted találunk turistákat is? Hát nem tudom, van olyan hülye, aki ilyen hidegben jön kirándulni. Hát nem tudom, van-e még egy olyan hülye, mint mi. Ne egy-két ember mindenképp legyen, akit megkérdezhetünk. Ja. Azon gondolkoztam, remélem, hogy két szép szarvast is látunk, azt így felvenném. Nem lenne rossz. Rénszarvast vagy valamit. Hát vannak nyomok. Na de inkább a tót vedd. Tavat. Ava. Na mindegy, amúgy ezek kutyanyomok voltak. Hát, hogy te milyen okos vagy. Ez már a tó? Igen. Hát, mondtam én, hogy lehet, hogy be lesz fagyva. És havas is. Nem ész rá először. Nem, te azt mondhatod, hogy nem lesz befagyva. Nem, én úgy emlékszem, azt mondtam, hogy be lesz fagyva. Persze. Itt a bizonyíték, visszanézhetjük. Ja. Rá mersz menni? Á, Ne is. na gyere! Na gyere már! Jó, van, jövök. Ne kapkodj. Megy. Mehet? Igen, mehet. 1960. június 4-én 4 fiatal tinédzser kempingezett a mögöttem látható Bodomtónál. A környék akkor is csendes és kihalt volt, akár csak 50 évvel később. Miután felverték a sátraikat és úsztak egyet a tóban, elindultak egy közeli bódéba, ami ott volt nagyjából azon a területen. Miután az éj leszállt a fiatalokra, nem tudták, hogy 3 közülük soha többé nem ébrednek föl. Jó volt? Igen, jó lesz az így, csak tudod, arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha csak egy picit egy hangyányit lenne kevésbé szenzációhajhász. Baszódj meg, Pietári! Én rohadt sok energiát fektetem ebbe az egészbe, jó? Szóval maradj annál, amihez értesz. De figyelj, Aniki, csak azért mondom, mert a kocsiban pontosan ugyanazért basztál le, most meg tudod, hogy viselkedsz? Olyan vagy, mint egy habzószájú hírbemondó, aki annak örül, aki akkor boldog, hogyha vért lát meg, gyilkosságot mondhat be. Menj a picsába, Pietári! Én azt hittem, hogy eljössz, mert hogy érdekel ez az egész, hogy segíteni neked. Ha nagy évvel lefosod, akkor menj vissza a házba, aztán tedd fel a kamerát egy állványra. Nick, Mi van? figyelj, ne haragudj, jó? Tényleg balfasz voltam. Figyelj, megígérem neked, hogy nem leszek ilyen. Tudom, hogy azért jöttünk, mert fontos neked az egész. Én is megígértem, hogy segítek. Ne haragudj, jó? Te se arra, ugye kicsit én is túlzásba vittem. Jó, akkor szerintem borítsunk erre fájtlet, aztán Oké, na menjünk. csináljuk azt, amiért jöttünk. Egyébként úgy láttam, mintha ott valakit lennének is kicsit, úgyhogy szerintem induljunk el arra, aztán Oké. meglátjuk tényleg vannak-e. Tényleg van, gyere! Ott látod? Tényleg ezek turisták lesznek, jó, akkor menjünk, beszéljünk velük. A szüleim meséltek róla, és rengeteg feltételezés is született. Aki itt él a környéken, az természetes, hogy gyerekként vagy tínédzserként találkozott a történettel. Szia! Szia, hello. Ne haragudj, készítetnék veled egy riportot? Hogy nem miről? Tó rejtélyéről. Akkoriban volt itt egy bódé, és azt mondták, hogy a büfés ölte meg őket. A 4. srác meg csak azért élte túl, mert nem találta el rendesen a késsel. Az újságok azt írták, hogy volt egy másik szemtanú, aki látott egy magas férfit itt a kora reggeli órákban. Másnap szintén egy zavarodott ember bement a kórházba, csupa vér volt, és az az igazság, hogy azt mondják, nem az ő vére volt. Nekem a nagymamám mesélte, amikor kisebb voltam. Elhittem akkor is, és elhiszem most is. Akkor minek jöttetek ide? Mert már megtörtént, 50 éve volt, nem lehet visszacsinálni. És az nem aggasztó, hogy a gyilkos soha nem került kézre?
Ha még él is, akkor is gyaníthatóan nagyon öreg, és további gyilkosságok követték volna a 60-as esetet. Egyébként valami olyasmit is beszélnek, hogy nőket hozott ide az erdőbe, megölte őket. Néhányiktől még gyereke is született. Azok meg itt élhetnek az erdőben. És ezeket a dolgokat te elhiszed? Szerintem kurva nagy baromság. Jó, bocs, ugye ki lehet ezt vágni? Igen, ki. Egyébként nem hiszek benne. Az ilyesmi gyorsan kitudódna. Nem jöttünk volna ide jó pár napra, ha nem éreznénk munkat teljes biztonságban. 40 év alatt közel 4000 embert hallgattak ki, és semmi érdemleges eredmény nem született. Mi már 3 éve tervezzük, hogy lejövünk ide. Én nyáron akartam, de Jussi nagyon félmániás. Azt mondja, jobb egyet szexelni a hidegből a meleg szobába beérve. És ti hogy itt vagytok? Együtt vagytok? Pietari meg én. Á, nem. Volt egy rövidke kis afférunk, de nem irigylem azt a lányt, aki egyszer majd kiköt mellette. Ezt hogy érted? Ez most rosszul lenne. A fene gondolta volna, hogy ezen az Isten háta mögötti helyen találunk ilyen értelmes figurákat. Hát az embernek mindig akad szerencséje. Pietarival arra gondoltunk, hogy egy kicsit este iszogathatnánk, ugye este átugrunk néhány kellemes flaska társaságában, aztán élezzük a jót, nem? Hoztunk mi is egy kevés piát, aztán gondoltuk, hogy átugorhatnátok. Jó van. Rendben lenne, hogy segítünk a szakdoliukban, tudod, meg ilyesmi, meg abban a film témában is. Ja, csajok? Hát, ha nem lesz a társaság atomrészeg, akkor benne vagyok. Mi? Soha. Persze. Jó kis fiúk leszünk? Jó, rendben. Na, ez az. Este jó bokor lesz. Végre, hogy lekoptak. Már azt hittem, sosem mennek haza. Hát, mert szerintem tök jól fogják. Végre normális emberekkel is találkoztunk. Majd nekem semmi kedvem ahhoz, hogy ezek este átjöjjenek. De figyelj, most szerintem lehet, hogy nekik is lesz valami tök jó ötletük. És hát, ha még elmondanak olyan infókat, ami jól jön nekünk is. Most már mindent elmondtak, amit tudtak, nem? Nem tudom, figyelj, lehet, hogy még este eszükbe jut valami. Szerintem minden rendben lesz. Tudod, mi lesz ebből? Az, hogy furkómásan ébredünk a reggel, illetve csak te, mert én biztos, hogy nem, és nem tudunk majd koncentrálni arra, amiért jöttünk. Jó, ne parázz, megígérem, hogy nem fogunk annyira berúgni. Aztán engem meg azt csináljuk, amiért ide jöttünk. De erre tényleg semmi szükségem nem volt. Miért? Nem mondom, hogy nem szimpatikusak. Hát nem. Szerintem mind a kettő tök jó fej. A Jussi az meg főleg nem. Miért? Mi bajod Jussival? Semmi. Na jó, hogy végre visszaértünk, mert mindjárt ránk sötétedik. Meg már nagyon fázom. Igen, elkezd hideg lenni. Ma jól befűtünk. Hát, remélem be tudunk. Te, Pietari, Mondd. mintha lenne ott valami a lépcsőn. Mi hagytuk ott, amikor elmentünk? Tuti nem, mert én mindent bepakoltam. Mi ez? Biztos valami állat hordta ide. Nem tudom. Mi van benne? Egy kereplő. Úgy egy éve minden hónapban találok valami ilyesmit az ajtóm előtt. Most remélem szórakozol velem. Én szórakozok, én miért szórakoznék? Figyelj, ha ezt te csináltad, akkor mondd meg! Te, Nick, figyelj! Nagyon jól tudod, hogy szar a humorom, de azért ennyire nem, jó? De hogyha te voltál, ha megtudom, hogy te voltál, azt még nagyon megbánod. Miért szórakoznék én ilyennel? Ne nézzél már ennyire És hülyének. én minek tennék ki saját magamnak ide a lépcsőre egy ilyet? Hát ezt nem értem, egy kereplő. Hihetetlen. Hallottad te is? Hallottam. Ez nem úgy nézett ki, nem úgy hangzott, mint egy vízhang. Hát nem. Tekerd meg még egyszer. Semmi. Pedig tisztán hallottam az előbb. Én is. Szerinted ki volt az? Hallod, én biztos vagyok benne, hogy ez valami helyi fasz szokás, valami hülye gyereknek az idéje, a hülyesége. Nagyon jó volt! Hülye gyerek, gratulálok! Pietari, kérlek, gyere inkább be. Mer, hagyd az egészet, menjünk be. Szórakoznak, hallod? Jó van, gyere. Idióta, buzi helyi szokások. Ez a fűtés nem ér valami sokat. Nem, ez semmit nem ér, azért remélem, hogy éjszaka nem fogunk megfagyni. Csak nem. Figyelj, Pietari. Biztos, hogy semmi közöd ehhez az egészhez. Figyelj, Nick, már kint is mondtam, hogy semmi közöm nincs hozzá, jó?
Jó, de a Jusszival se találtatok Figyelj, semmit? Jusszival se találtunk ki semmit, nem is volt rá idő, hogy kitaláljunk valamit. Végig ott voltam a nyomodban a kamerával, mint valami pulikutya. Nem találtunk ki semmit. Gyűlölöm ezt a Jussit. Ez a kihagy nem arc. De hogyha egyszer is megpróbál nyomulni, akkor én esküszöm, hogy valamit szétverek a fején. Nyugi. Hello! Valaki tontájt van? Na, szólaljatok már meg! Pusztón látványosság! Jussi, jó Istenem, már megint itt vagy kint. Jesszusom, ezzel a kamerával meg nem is lehet semmit sem látni. Mi a szart keres az rohadék kamera közepén? Annikitől kaptam. Várjál, csak ki akarom próbálni. Jó, próbáld meg. Még a sötétben is lát. Vigyázz már a lábad elé. Mindenféle van itt. Minek jöttél ide ki? Szerinted? Gondolkodjál. Különben is ez a szőkeség nem nagyon kedvel. Hát, Nem nagyon csípem a búráját. Ez a piáteli gyerek, na ez már úgy ismeri a húzatot is torokügyileg. meg tudom érteni, ide jöttünk, és teljesen berúgtatok. Egy, nem rúgtunk be. 2, csak fogyasztunk. Oké. Még haza is kell érnünk, ne igyál többet, légy szíves. Ne igyek. Tuti, Kérlek szépen. csak egy kicsit segítek, hogy jobban érezzem magamat. De beszélgessünk, vagy én nem tudom, de mire hazaérünk, te már totál részeg leszel. Nem leszek részeg, megbeszéltük az elején, hogy nem lesz semmi gond, igaz? Hideg van, rohadtul nincsen fűtés. És mi abban izzunk egy-két kortyocskát, Istenem, belehaltok ebben? Nők, nem hiszem el, komolyan. De hogy fogunk így visszajutni? Azon Tiszta az úton, sötét látod? van. Nem látod, mert én sem tisztán látom, de azon az úton, ennyi. Megyünk, ott a mobilod, ahova jöttünk idefelé, és hazatalálunk, ne parázzál már, nem hiszem el. De ha te félrészeg leszel, akkor én nekem kell, hogy vonszoljalak, és... Mikor szóltál utoljára? Mikor? Talán nem is emlékszel rá, mivel annyira részeg voltál. Tudod mit? Adj ezt a szart. De nagyon vigyázz rá, légy szíves. Ne szórakozzál meg velem, add ide. Látod, add már ide azt a vackot, nem hiszem el. rá. Hol a pucit? Na, látod? Részegen is megy ez nekem. Be vagyok rúgva. Tudok zoomolni. Nézd meg. Zoom, zoom, zoom. Hol van ezen a zoom? Üdes fenébe. Vigyázz rá! Vigyázok rá, csak fölveszlek. Látod? Semmi gond. Föl tudtam állni. Egyenesen vagyok, De jól vagyok. ne menj arrébb a kamerával, Nem fogok légy arra szíves. menni, De nyugodjál hátra már, is meg nem fogok tönkreteszed. hátra esni. Látod? Már megint túl aggódod a dolgokat. Totál kész vannak. Tudtam, hogy ez lesz. Mondtam is Pietarinak. Hát ne haragudj, hogy ezt mondom, de nekem ez most kurvára nem hiányzott. Nekem se. Jusszival még haza kell mennünk. Messze laktok innen? Olyan 2,5 kilométerre. Merre? Arra azt hiszem. Igen. Nem baj, ha... Nem, nyugodtan csinál csak. Tudod, mindig is kíváncsi voltam rá, milyen lehet az ember életének filmje. A végén, amikor meghal. Igazából semmi közöm hozzá, de Pietariben elköpte a múltad. Nyírkos. Minden nyírkos. Az ágynemű pedig bűzlik a keményítőtől. És amikor az első olyan éjszakádon vagy túl, amikor valaki beléd mélyeztette a farkát, akkor érted csak meg igazán, hogy nincs menekvés. Tök mindegy, hogy kim vagy-e vagy benn. Szólj Huszinak, aztán menjetek haza. Ne haragudj. Menjetek. Igazán sajnálom, én... Ne sajnáld, menjetek.
Pietari, hagyjál már! Pietari! Mi a fasz ez? A kurva életbe, baszd meg! A kurva picsába! Ez egy kibaszott bérelt autó volt, hallod? A kibaszott bérelt autónkat elvitték! És honnan fogjuk kifizetni, vagy mi lesz most? Hát szerintem kurvára nincs se nekem, se neked annyi pénzed, hogy ezt a szart kifizessünk, bassz meg! Még ebben a kurva fákba is. Mit keresel? Nem találom sehol, bazd meg, nem Mit? találom a telefonomat. Nem lehet, hogy zsebre tetted? Nem tettem zsebre, az összes zsebemet átnéztem, a kabátomat, vagy Hogy mindent, nézek és a nem táskád találom. aljában Nem is. néztem a táskám alját, ne nézzél hülyének, légy szíves, az összes zsebet átnéztem, és nem találom a telefonomat. Jó van, megnézem én is. Egy kis fény jól jönne. Van, próbálok világítani ezzel a szarral. Nincs. Nincs. Nem. A zseblámpa sincs meg. Nem baszol föl, nincs meg. Komolyan mondom, hogy Se a nincs telefon, meg. se a zseblámpa. Ki az az idióta, aki elviszi a zseblámpáinkat, meg a Neked a telefonjainkat? pénzed meg volt. A pénzem megvolt, a tiéd is megvan, nézd meg, nézd meg! Megnézem. Világíts már ide! Hát Az ezt nem meg. hiszem el. Ezt nem hiszem el. Ki a picsa? Az, aki elviszi, aki a pénzünket nem viszi el, de minden szarunkat meg elviszi. Nem amit kellett el. volna idehívnod vadidegeneket, akikről fingunk sincs, hogy kicsodák! Komolyan mondom, ne beszélj hülyeségeket, légy szíves. Szerinted ők voltak? Hát Csak szerinted kik normálisok lettek voltak. volna? Miért? Jobb ötletem nincs! Miért csinálták volna? Mit De tudom tudod, én csak? Elindulok Jussziékhoz, és akkor meglátjuk, hogy ők csinálták-e És poénból, honnan vagy tudod, valami hogy merre bullshit. laknak? Mert képzeld el, hogy Jussi elmondta, hogy innen 3 kilométerre És ha csak pont délre. kamuzott? Nem kamuzott, vagy szerinted tudunk más csinálni? Van Nem. más lehetőségünk? Nincs, na akkor is honnan tudod, hol laknak? Meghívtak magukhoz? Mondom, van más lehetőségünk? Nincs! Hallod, már az elején tudtam, volt, nem vagyok babonás, nagyon jól tudod, hogy nem vagyok babonás, de volt egy kibaszott rossz előérzetem. Már az elején, de nem mondtam neked, mert tudod, hogy nem vagyok babonás. maradjál Akkor is volt egy kurva rossz előérzetem, és be is jött, bazd meg. Komolyan mondom, hogy ez hihetetlen. Te meg az De- előérzeteid. Az előérzeteim, így van, és hallod, most komolyan mondom, hogy ha hazamegyek, az biztos kurva Isten, hogy lottózni fogok. Hogy fogok venni lottót, mert van egy-kettő hülye gyerek a koleszban, aki lottózik. És egy baromságnak tartottam, de az meg, hogyha ilyen előérzeteim vannak, akkor azokat a kurva számokat biztos, hogy meg tudom írni. Hogy fasz nem látok ezzel a kamerával. Hallod? Hallom, igen, hallom, de tudod, ez egy erdő, és egy erdőben nem kizárt, hogy van itt valami. Hova mész? Nick! Várjál már! Isten! Azt a kurva életben mi a lófasz ez? Nem tudom! Inkeri! Bazd meg! Ki ez az állat? Fogd meg ezt a szart! Fogd már meg! Mit csinálsz? Szerinted mit csinálok? Megnézem, hogy itt van a mobilja. Nem hiszem, hogy most ez lenne a legfontosabb. Szerintem meg kurvára ez a legfontosabb, jó? Az meg össze van törve. A kurva! Össze van törve ez a szar! Te teljesen megőrültél! Úgy nézek én ki, mint aki megőrült, mi? Úgy nézek ki, talán! Mert elmondom neked, hogy én nem fogok egy ilyen eszelős picsájrit megrohadni ebben a kurva erdőben. És az se érdekel, hogyha ide jön az, aki ezt csinálta, tudod? Mert jöjjön ide, és megmondom neki, hogy miattad van az egész! Tényleg egy önző fasz vagy, aki amióta ismerem, csak is magára gondol, senki másra! Baszd meg, Andiki, tudod? Pietari, várj már meg! Gyere, még gyere, hallottam valamit, gyere már!
Ez Jussi! Fuss! Tedd a kurva lábon, ahogy tudod! Gyere! Tedd a kurva lábad, gyorsan! Gyere vissza a házba! De kurvára nem erre kéne menni, érted? Kurvára rossz felé jövünk! Nem baj, jobbra kell menni, emlékszel! Basz meg! Gyere itt jobbra! Itt vagyunk a háznál! Menjél előre! Kurvára nem erre kellett volna jönni! Nem baj, a vak sötétben is tudta, hogy jól vagyunk, úgyhogy úgy is megtalál! Gyere, zárd be! Csukd be, csukd be! Kurva! Már! Tedd oda ezt a kurva székot! Itt van ez is! Adjál még valamit! Van még itt valami? Nem tudom, tegyen! Hogy a picsába talált meg! Tudom, csak rakd ezt a szart! Rakom! Csak azt tudnám, hogy miért van nálad még mindig az a szar. Csak a fény miatt. Fel akarom venni, ahogy félsz. Még fejezd be, légy szíves. Fel akarom venni, ahogy félsz. Minden egyes képkockát. Légy szíves, fejezd már be! Ahogy olyan leszel, mint amilyen én voltam. Látni akarom, ahogy rettegsz. Nick, azt hiszem, hogy ezt már megbeszéltük. Lehet, hogy megbeszéltük, de én akkor sem fogom ezt soha elfelejteni. És megbocsájtani sem. Az ok, ami miatt ma velem beszélgetés nem az apámkkal, az nekem is csak egy évvel ezelőtt vált világossá. Anyánk meghalt, immáron 10 éve. Apánkat pedig a munkám miatt egyre ritkábban láttuk. Pietárival csak egymásra számíthattunk, de 17-18 éves korában minden megváltozott. Több barátnője is volt, akiket rendszeresen használt. Pár nappal a 23. születésnapja után elment egy buliba. Állítólag bódult volt az anyagtól, amit használt. Páran GHB-t vettek be, és akit ért, azzal szexelt. Mindenki mindenkivel érintkezett kortól, nemtől függetlenül. Anniki is ott volt ebben a buliban. Pietári addig fűzte őt, amíg el nem ment, de onnantól kezdve a lány gyűlölte őt. És ezt elmondtam az öcsémnek is. De Pietári azt mondta, hogy Anniki megbocsájtott neki, mert hogy ők akkor ott nem voltak együtt. Aznap újra átéltem az összes borzalmat. 6-an voltak a szobában. Meg egy lány. Meg én. És te, Pietári, te. Nick, kérlek. Fogd be! Fogd be azt a mocskos pofádat, te rohadt állat! Akkor bezzeg nem tudtad volna kinyitni azt a mocskos szádat, mi? Nem volt elég egyszer, kétszer, 3-szor látnod. Végignézted, ahogy azok a rohadt állatok ugyanabba taszítanak vissza, amitől én egész életemben rettegtem. Nick, kérlek, ne haragudj. És te tudtad. Tudtad, hogy milyen borzalmakat éltem át 18 éves koromig. Tudtad, mert elmeséltem. Tudom, hogy tudtad. És te végignézted. Végignézted ezt az egészet. Ahogy a fájdalom először tompából élesbe vált. Azután pedig már azt sem tudod, hogy a tested szégyelled-e, vagy azt, hogy annyira hülye voltál, hogy hagytad, hogy ez az egész megtörténjen. Nick, kérlek, bocsáss meg nekem. Kérlek, bocsáss meg. Nem fogok. Soha. Hallottad ezt? Hallottam! Hallottad? Valaki visszajött az autónkkal! Pietári, ne! Valaki visszajött az autónkkal! Elmegyünk innen! Elmegyünk innen azonnal! Ne! Egy percig nem maradok itt tovább! Abban biztos vagyok! Pietári, maradj! Kérlek, maradj! Ne csináld! Ne!
Úristen! Ez Jussi! Nick! Pietari! Apám szerint a titkok mindig egymásra találnak, mint az emberek a bajban, ha igazán szükségük lesz egymásra. Ha egy hely vagy egy személy titkát megismered, óhatatlanul is a részeddé válik, és ott él benned tovább. Bodom gyermekei halottak, immár 50 éve, de az emlékük annál inkább él. Jussi Rautalainen holttestére az éjszaka folyamán találtak rá. Inkeri Pykalisztőre reggel bukkantunk átvágott torokkal. Pietari Niskala holttestét a háztól 5 kilométerre találtuk meg. Nagyapám gyerekkoromban azt mondta, hogy vannak olyan pillanatok az életben, amelyek képesek megteremteni a lehető legjobb pillanatot arra, hogy valaki nyomtalanul eltűnjön. Azt mondta, hogy a rossz embereknek ilyenkor van a legnagyobb félnivalójuk. Nincsen szempár, videókamera vagy szemtanú, mely mindezt meghiúsíthatná. De Pietari nem volt rossz ember. Voltak hibái, de nem volt rossz. Nyilvánvaló volt, hogy a felvételek alapján Anniki Jokinen és a gyilkos nem voltak ismeretlenek egymás számára. Egyébként valami olyasmit is beszélnek, hogy nőket hozott ide az erdőbe, megölte őket. Néhányiktől, amíg gyereke is született. Azok meg itt élhetnek az erdőben. Nem tudom, hogy mi lehet az igazság. Elvesztettem 2 diákomat, ami fáj. De leginkább az fáj, hogy nem tudom, hogy miért kellett így történnie. Felkerestük az árvaházat, ahol a lány állítása szerint 18 évig élt. Soha nem hallottak róla, és a kép alapján sem ismerték fel. Lehet, hogy nem is Anniki volt a neve. Azt hittem, ismerem, pedig valójában egy vadidegennek mondtam el mindazt, amit az ember a barátnőjének szokott.
Nem tudom, hogy Annikinek volt-e köze ehhez az egészhez. Hogy okkal vitte oda Pietarit, hogy megbosszulja az évekkel ezelőtt történteket. Ha így volt és mindezt kitervelte, akkor ő a legnagyobb színésznő, akivel valaha találkoztam. De ez már nem hozza vissza az öcsémet. Anniki itt lenne. Adná esélyt neki, hogy elmagyarázza? Nem lenne rá ideje, mert megölném. Több mint 15-ször néztük már meg a felvételeket. Annak ellenére, hogy azokat is hosszú idő után találtuk meg, sőt, még a memóriakártya is megrongálódott kissé. Aztán felkértünk néhány szakembert, hogy kronológiai sorrendbe vágják össze, hát ha össze tud állni egy koherens egész a számunkra. Az biztos, hogy soha többé nem megyek a tó közelébe. Egy percig sem érezném magam biztonságban. A munkálatoknak köszönhetően több érdekes dolog került elő. Mint az látható, egy hasonló alak körvonal rajzolódik ki a felvételeken. Nem tudjuk egyértelműen megállapítani Anniki Jokinen szándékait, még a felvételek birtokában sem. Szokták mondani, hogy egyik rejtély vonzza a másikat, annyi bizonyos, hogy 50 év után valami újra elkezdődött. És ahhoz, hogy ez megoldódjon, egy nagyon fontos kérdést kell megválaszolni. Ki az a nő a felvételeken? Sziasztok! A nevem Marco Lappi. Párotoknak talán ismerős lehetek, hiszen 10 évvel ezelőtt én is részese voltam annak a dokumentumfilmnek, amit két egyetemi hallgató, Anniki Jokinen és Pietari Niskala készítettek a bodomtavi gyilkosságok titkairól. Bár egy egyszerű kis tóparti interjúnak tűnt ez az egész eset, sosem gondoltam volna, hogy gyakorlatilag az egész életem megváltozik ettől a pár perctől, hiszen mint azt azóta tudjuk, szörnyű tragédia történt a tónál. Emiatt úgy éreztem, hogy feladatom megpróbálni felkutatni mindent,
ami a Bodomtó környékén történt az elmúlt 10 évben, hiszen most 2020. március 25-ét írunk, és operatőr kollégámmal gyakorlatilag egy keresztes háborút indítottunk a bodomtavi gyilkosságok feltérképezetlen dolgai után. Ezért a következő napokban úgy döntöttünk, hogy eltöltünk néhány órát az esemény helyszínén, kimegyünk a tóhoz, megpróbáljuk felkutatni a házat, ahol a fiatalokkal a gyilkosság történt, illetve megpróbálunk utána járni annak, hogy az elmúlt 10 évben történt-e bármilyen biztonsági megelőző tevékenység annak érdekében, hogy egy ilyenhez hasonló tragédia soha többé ne fordulhasson elő a tónál. Tartsatok velünk, bízunk benne, hogy magyarázatot tudunk adni jó pár, valószínűleg bennetek is felmerült kérdésre. Itt állunk a Bodomtónál, ahol 10 évvel ezelőtt szörnyű gyilkosság történt, többes számú gyilkosság. Ezt jól elbasztam egyébként, szóval folytatom is, jó? Oké, kezdjük. Okay. Meghitt, igaz? Akár az is lehetne, hogyha nem árnyékolná be a történelmét egy 10 évvel ezelőtti szörnyű tragédia. Ekkor történt ugyanis, hogy 2 fiatal egyetemista, Anniki Jokinen és Pietari Nyiskala elérkeztek ide, ehhez a tóhoz, hogy utána járjanak az 1960-as években történt bodomtavi gyilkosságok okainak, lehetséges magyarázatainak. Ott voltál, nem? 10 éve? Ott adtad az interjút a csajnak. Így van, így van. Aha. Még arra is emlékszem, hogy ilyen undorító, ilyen kék-zöld kapucnis pulóver volt rajtam, és hát vagy úgy nagyjából 50 kilóval kevesebb voltam. Kár érte egyébként, mert tényleg egy szép terület. Most képzeld el, leülsz oda horgászni, és akkor itt... Én azt a házat használják bármire, azon gondolkodok. Nézd meg. És jobban ránézel, valamiféle papír rá van ragasztva az oldalára. Biztos ilyen ne fürdjél a tóba, meg egyéb ilyen dolgok. Remélem vágóképezel. Csak is. Hát, nem is azért jöttünk ide, hogy vízbe húgyozzál egész nap. Tartsd meg egyenesen, jó? Ne remegjen, mert nincs kedvem állandóan stabilizálni utólag. Ezt nem kell stabilizálnod. Plusz kártyát raktál el? Hogy? Ne basszál fel. 4 kibaszott perc van, igen. 4. Azzal mit veszek fel még szerinted? Jó van. Elmegyek, összeszedem a kártyát. Hajrá! Nagyjából 20 percig itt vagyok. Csip. Ha lehet, akkor addig ne csináljál honporn videót, jó? Hát így egyedül nehéz lenne. Na. Kellemes testmozgást. Ja. Igen, itt volt annak idején az interjúadás, azt hiszem. Bazd meg, de be vagyok rekedve. Ja. Oké. És ott volt emlékeim szerint. Valahol ott bújt meg. Ez a maszkos idegen. Megvan ennek a hangulata, ennek a helynek. Az biztos. Arra is egy kicsit. Mondjuk bazd meg ennyi idő alatt 20-szor visszaérek. Faszomat. Fog ránk sötétedni az egész. Vehetem bazd meg vak sötétbe az egész fasságot. Kurva jó. Nem baj, van a zseblámpa. Várjál. Megpróbálok be-JJ-bremezni. Lens flare. Föntről a UFO. Valahogy Ed Wood is így csinálta szerintem. Ó, ez egész jó. Na hát ennyit eldolgozzza meg. Ez meg jó, hogy
Nézem, van lámpa legalább. Szóval. Ez sok értelme. Mi a fasz? Márkó? Te vagy az? Idióta fasz. Ennyi agya legyen valakinek, bassz meg. Márkó! Muszáj nem látni, baszki. Kurvára nem vicces, gyerek! Ezt most mondom. Csak gratulálni tudok. Idióta. Szarcsalátok. Bassz meg. Bassz. Bassz meg. Márkó! Bassz meg! Bassz meg! Picsába! Márkó! Bassz meg!